Sziasztok! Jártatok már Ushuaiában? Ushuaia a világ vége városa Tűzföldön. Tűzföld, Tierra del Fuego, egy varázslatos szigetvilág Patagónia déli részén, amelyen Chile és Argentína osztozik. Tudtad például, hogy a hagyományos balatoni hek nem is magyar? Ez a hal nem más, mint az argentin partok közeléből származó tőkehalak családjába tartozó tengeri csuka. Ronda de finom. Ushuaia az argentin Tűzföld tartomány fővárosa. A világ legdélebbi városa, amelyet gyakran emlegetnek egyszerűen csak a világ végeként. Ha innen egyenesen átfúrnánk a bolygót, a Bajkál-tónál lyukadnánk ki. Az Ushuaia név a Yamana őslakosok nyelvéből származik, jelentése mély öböl. Lakossága 4000, télen pedig mindösszesen 1200 fő. A várost eredetileg Yamana benszülöttek lakták, később pedig argentin börtöntelepként működött, ahol a rabok fákat vágtak a környező erdőkben. Ennek emlékét őrzi a híres világvége kisvasút, az El Tren del Fin del Mundo, ami egy keskeny nyomtávú vasútvonal, Ushuaia városából indul, és a Tűzföld Nemzeti Park lenyűgöző tájain halad keresztül. Valaha gazdasági vasútként szolgált, a rabok által kivágott fát szállította. A vasútvonal a Beagle csatorna partján halad, és számos kisebb folyót és tavat keresztez. És honnan ismerni meg a vasutast? A világ végén sindarabot vásárol az ajándékboltban. Szóba elegyedve a helyiekkel érdekes tapasztalat volt számunkra, hogy a foci kultúrájukról híres argentinoknak már nem Puskás neve jut először eszébe, hanem Szoboszlaié. Ushuaia ezen felül fontos szerepet játszik a régió hajóforgalmában is, különösen a turizmus és az Antarktiszra irányuló expedíciók szempontjából. Innen indulnak ugyanis az Antarktiszra tartó expedíciók is, így a világ vége a felfedezők kapujaként is ismert. Ha egyszer eljössz ide, garantáltan megérted, miért hívják ezt a helyet a világ végének, és talán a kezdetének is. Ha érdekel, milyen kalandokkal készülünk nektek 2025-ben, kövessétek figyelemmel Egyesültünk honlapját, és vagy csatlakozzatok túraterv ismertető online eseményünkhöz.